Sziasztok, én Alsós Mirella vagyok, és egy Monster High Barbie előkészítőt szeretnék nektek megmutatni, hogyha valaki nem tudja, hogy kell összerakni. Oké, először ugye maga a Barbie kell. Ugye maga a Barbie. Én most a Barbie-t jól megnézhetitek, én ezt a Barbie-t most ide félrerakom. Ebbe, és vannak a többi készülékek. Van nekem egy hozzá egy ilyen. Oké, ezt is félrerakom. Van hozzá nekem egy... Bocsánat. Van hozzá nekem egy ilyen. Ezt is félrerakom. Van hozzá nekem egy ilyen. Ezt is félrerakom. Ezek is kellenek hozzá. A többi cucc, aki nem tudná, vagy akinek ugyanilyen van. Van hozzá egy ilyen. Ezt is félrerakom. Van hozzá 2 fülbevaló. Ez is kell hozzá, minden olyan kell, ami fontos. Oké. Először én ezt veszem a kezembe, ebben együtt, mert nem tartozik össze. Ezzel nekem az lesz a feladatom, hogy össze kell ezt ide állítani. Bele kell csak így rakni. A következő, egyszer hozzá. Ezzel megmutatom, amire tudom, annyira mutatom. Ezt ide bele kell rakni, és ezt olyan le is csinálhatod, amennyire akarod, de olyan fel is. Oké, nekem ez megvan, úgyhogy én ezt most félrerakom. Most a Barbie-val lesz munkám. A Barbie-val az lesz a munkám, hogy ebben lesz munkám. Oké, először ezt össze kell illesztenem. Ezt kell ide raknom. Ezt kell ide raknom. És utána ebben az lesz a munkám, hogy ezt ide bele kell illeszteni a kezéhez. Így. Eddig meg is vagyunk. Így. Csak az ujját el kell helyezni olyan helyekre, ahol jó legyen. Így azt hiszem jó is. Hogyha a puskával meg vagyunk, akkor azt hiszem ebben is meg vagyunk. Csak kicsit ki fog ez most rajtam. Majd mindjárt meg lesz. Így. Most viszont igazán megvan. Oké. Most ez, ami van, ebben az lesz a munkám, hogy meg kell úgy fogni, valahogy meg kell fognia. De ugye neki nem nagyon fér így rá a kezére, ezért neki így kell valahogy fognia. Ebben a kettővel még mindig van munkám, mivel ezt rá kell ide illeszteni. Mivel ez egy valami kedves valami lesz ebből. Kész. Eddig készen vagyunk. Oké. Ezt ugye nem tudja megfogni. Valahogy ezt hiszem. Oké. Most már csak a puska. Úgy. Ja. Most már csak a puska. A puska fontos. Szépen rá kell helyezni. Így. Így. És ezt olyan hogy csinálhatod, ahogy akarod. Azt hiszem készen is vagyok vele. Ebből még lesz munkám. Ebből az lesz a munkám, hogy fel kell ide állítanom. Bele kell ide raknom. És végeztünk. Meg lehet nézni, ahol akarják. A YouTube-on meg lehet látni. Sziasztok!